A fényreklám felirat még a karácsonyt idézi a csarnokban, a keddi forgalom viszont már nem. Az erős évzárás után január első napjaiban szokásos módon komoly pangás van a piacon. Az ünnep előtt nagy volt a tömeg, ami meg is látszott az árusok forgalmán. Volt rohamunk, hála Istennek, úgyhogy tényleg igazából minden, a déli gyümölcstől, a zöldségfélétől kezdve, a savanyú káposztától minden. Minden. Hát ugye ilyenkor azért az emberek főznek, sütnek mindenféle finomságot, úgyhogy minden. Mi meg vagyunk maximálisan elégedve a karácsonyi forgalom, ami volt. Viszonylag sokan voltak. A hagyományos karácsonyi termékek, ugye a déli gyümölcsök, mandarin, narancs, banán, meg azon kívül még ugye vendégségeket vártak mindenhol, tehát a ez szükséges levesfőzéshez való alapanyagokat, salátákat, ilyesmikből fogyott viszonylag sok. Alig volt árus és vevő is kedden a vásárcsarnokban, ilyenkor csak a nagyobb, fix placccal rendelkező kereskedők nyitnak ki, számítva arra, hogy a vásárlók többsége kiköltekezett 2021 végén. Ezekben a hetekben legfeljebb az újévi fogadalmak, meg a törzsvásárlók pörgetik a piacot. Ilyenkor a túlélésre játszunk. Igazából a január elején még egy kicsit normálisabb szokott lenni, ugye az életmódváltás, tehát a szilveszteri vagy újévi fogadalmak miatt. Ilyenkor azért egy kicsit megugrik a salátafélék, zöld áruknak a forgalma, de ez általában elég hamar el szokott tapadni. Úgyhogy arra játszunk, hogy most ezt az időszakot túléljük, és igazából a húsvétot várjuk meg az eperszezont, mert akkor fog itt a piac igazából beindulni. Muszáj jönni, a törzsvásárlók várnak bennünket, sőt, mi első pár napban nem is voltunk, hiányoltak is bennünket, úgyhogy hála Istennek visszajárnak a vásárlók. Már azért érezni egy kicsit az ünnepek utáni csendet, mert hát azért mindenki eltelt egy kicsit a finomságokkal, aztán azért csak úgy módjával, meg az az igazság, hogy a magas árak miatt azért egy kicsit tudatosabban vásárolnak az emberek. Az árusok most leginkább a túlélésre játszanak, na meg várják a húsvétot és az eperszezont. Legközelebb akkor várható majd megint roham a csarnokban, addig marad a szokásos, évelei, visszafogott vásárlási láz.